Elnök asszony, hölgyeim és uraim! Egy megdöbbentő adattal, statisztikai adattal hadd kezdjem az előadást, amennyiben látható, hogy 2005-ben 1,6 milliárd túlsúlyos és 30 feletti BMI-vel rendelkező kövér, extrém kövér vagy obeznek titulált ember létezik, 0,4 milliárd a számuk, és 2015-ben úgy néz ki, hogy ez 2,7 milliárd és 0,7 milliárd lesz. Természetesen ez megfelel annak a tendenciának, hogy döntően a túlsúlyosabb, tehát a kevésbé kövéreknek a száma növekszik extrém mértékben. Tehát elkövetkezik az időpont, amikor jóval több túlsúlyos ember lesz, mint sovány, és hát akkor valószínűleg a kisebbségben lévőknek kell majd küzdeniük az egyenjogúságukért, vagy Cézár mondta Cassiusról, hogy nem szeretem az ilyen sovány embereket, vigyétek el belőlem. De menjünk tovább. Mit is jelent ez a túlsúlyosság? Azt láthatjuk, hogy mind a nők, mind a férfiak esetében ez az arány, ez nagyjából ugyanaz, tehát nincsen semmiféle preferencia, nincsen túlságosan nagyobb nemű különbség. Ellenben, hogyha megnézzük, hogy melyik életkorban kezdődik el a kövérség és hol jelentkezik a dominancia, akkor azt láthatjuk, hogy 45 év környékén indul meg egy olyan folyamat, egy átcsapás, amelynek következtében döntően a későbbiekben ugye a nők túlsúlyosak, túlsúlyos állapota dominál, vagy pontosan itt a 30 fölötti obezitás dominál. Tehát itt van valamilyen változás, amelyet nyilvánvaló, nagyon egyszerű felfedezni, hogy ez nem más, mint a menopauza kérdésköre. Amikor az ismert hormonális változások valamilyen formában biztos, hogy befolyásolják ezt a tendenciát. Hogy mennyire súlyos alapbetegség a túlsúlyosság és az obezitás, ez jól mutatja, hogy számtalan betegségnek az alapjául szolgálat, vagy legalábbis hozzájárul a patofiziológiai kialakuláshoz. Hát láthatjuk azt, hogy a hipertónia, diszlipidémia, endoteliális diszfunkció, szisztolis, diasztolis diszfunkció a szívben, szívelégtelenség, koronária betegség, pitvarfibrilláció, alvási apnói, albuminúria, oszteoartritis, a rákok megjelenésénél is van, bizonyos rákok megjelenésénél egyértelműen patogenetikai szerepe van. Hogyha mindezt a testtömegindex függvényében ábrázoljuk, és a százalékos gyakoriságot nézzük, akkor elképesztő adatokat láthatunk, mert például a 2-es típusú diabéteses betegeknél, 32-es, 33-as BMI-nél már 5300%-kal nagyobb a gyakoriság, a megjelenése. Ez mind 19-es BMI vagy 20-as BMI-re van vonatkoztatva az esetek többségében, itt 22-23-as, ami hát nem is olyan rossz érték talán, de ez megdöbbentő, de hát kiemelkedik itt a többi adatsor is, ahol az artritis vagy hát az összmortalitásnál is egy 120%-os fokozódást tapasztalunk. Milyennek az alapja? Az nagyon előrehaladottak voltak az elmúlt évtizedben, a kutatások, és kiderítették, hogy és ezt mindannyian nagyon jól tudjuk már, hogy az adipocita az egy endokrin szervként működik, és számos olyan anyagot tud termelni, amelyek részben csak szervspecifikusak, tehát csak az adipociták termelik a rezisztin leptint például, és hát vannak olyanok, és az adiponektint, és vannak olyanok, amelyek más sejtek által is termelésre kerülnek, de mindegyik faktor lényegében ismert és alapfaktora bizonyos betegségeknek, bizonyos kóros folyamatoknak, a glukóz intoleranciának, diszlipidémiának, hipertóniának, a gyulladásos elemről majd fogok még beszélni, de az ateroszklerózis és a trombózis folyamataiban is ezek mind beleszólnak káros mértékben, tehát egy nagy káros úgymond bomba van a hasunkban, mert hogy többnyire ott alakul ki a károsabb zsírszövet, ezt jól mutatja ez az emedi kép, ahol hát ez a bizonyos hasi obezitás, ugye, ez az omentum maiusnak a felszaporodása, szemben a szubkutáns zsírszövetben, a nőkben jelentkező szubkutáns zsírszöveti felszaporodással. Lényeges különbség van, és ezért nagyon fontos elem a szubkutáns zsírszövet és a zsigeri zsírszövetnek a funkciói között. Mind nagyságban, mind jellegben, mind az általuk termelt különböző faktorok tekintetében. A szubkutáns zsírszövet, ha úgy tetszik, egy neutrális szerepkörű ilyen értelemben jóval
kevésbé veszélyes a szervezet számára, és a zsigeri zsírszövetnél láthatjuk, hogy itt van egy bizonyos FFA, szabad zsírsav termelődés, ami igen jelentős, nagyon sok a gyulladásos citokin termelés, nagyon magas az androgén receptoroknak a száma, amely mind azt jelenti, hogy ugye bizonyos fokozatilag az androgén túlsúly dominanciája és egyáltalán a zsigeri zsírszövetnek a felszaporodása, hogy a férfiakra jellemző elsődlegesen. Azonban eljön majd egy olyan időszak a nők életében is, amikor éppen megváltozik a helyzet, és ez a zsigeri zsírszövet kezd kialakulni, kezd fokozódni, nem mindenkinél, de van, akinél ez alakul ki, ennek a dominanciája figyelhető meg, és erre szeretném majd felhívni a figyelmet, hogy ez milyen szempontból érdekes, és milyen szempontból jelent egy új megvilágítását az egész folyamatnak. Az egyértelmű, hogy hát gén és környezeti tényezők, genetikai és környezeti tényezők vezetnek arra, hogy egy túlzott energiafelvétel alakul ki inaktivitással karöltve, és akkor lép egy olyan érdekes teória szerint ketté a folyamat, válik kettővé a folyamat, két irányúvá, mert a fiziológiás zsírszöveti tárolás az a szubkután zsírszövetben történne a fiziológiai értelemben, és hát gyerekkorban, illetve a nőknél is így történik ez, így a szubkután zsírszövet szaporodna föl. Azonban, ha itt valamilyen eltolódás, ami károsodás van, akkor a viszcerális zsírszövet szaporodik föl, és egy hipertrófiás válasz jön létre, és ektópiás zsírszövet alakul ki, azaz a máj, ugye, ismerjük a zsírmájat, ismerjük a szívben lévő hatalmas nagy perikardiás zsírszövet felszaporodást, tehát olyan ektópiás helyeken alakul ki, ami tovább fokozza és rontja a folyamatot, és ezt egy igen erőteljes gyulladás övezi. Ez a gyulladás egy nagyon fontos eleme, és döntően ugye a zsigeri zsírszövetre jellemző, ugye a zsírszövetnek egyik része az ugye az energiaháztartásban szerepel, és a másik része itt az inflammációt hozza létre a zsigeri zsírszövetben, döntő mértékben, és ennek következtében egy állandó alacsonyfokúnak jellemzett gyulladás figyelhető meg, és csak is a zsigeri zsírszövetben. Makrofág, monociton beáramlás, makrofágok kialakulása jön létre, egy makrofág szaporulat a zsírsejtek között a zsigeri zsírszövetben, amelyek következtében citokin termelődés és egy emelkedettebb CRP, interleukin 6 és egyéb TNF-alfa szint emelkedések figyelhetők meg, és ez a bizonyos alacsonyfokú gyulladásnak egy fontos mellékhatása az ateroszklerózis, az érfalakban lévő ugyancsak egy lassú gyulladásos folyamatnak a fenntartása és a progresszió okozása. Tehát összességében ez az alacsony gyulladásos folyamat szerepet játszik a élelmezesedés továbbfokozásában és az inzulin rezisztenciában is, hiszen ezek a bizonyos faktorok, amelyeket említettem, a TNF-alfa, interleukin 6, a CRP, ezek mind olyan proinflammatórikus citokinek, amelyek inzulin rezisztenciát hoznak létre. Az, hogy a másik nagyon fontos eleme a zsigeri zsírszövetnek a szabad zsírsav termelődés, erről ugye volt szó, milyen mértékben károsítja a rendszert, kapcsolódhat az első előadáshoz, amelyben láthatjuk azt, hogy a zsírsav bejutva a zsírsejtekbe és bejutva az egyes sejtekbe csökkenti a foszfolindítók kináz 3 kináznak a működését, ezáltal a GLUT4-nek a membránba való kerülése csökken, nem tud felvenni cukrot a sejt, tehát a magas plazma zsírsav ilyen úton, módon inzulin rezisztenciát fog létrehozni, és hát itt lehet az a kötődés többek között, amiről szó volt az első remek molekuláris összefoglalóban. Mi akkor az a bizonyos érdekes momentum, amely megfigyelhető a nőknél a menopauza tájékán? Erre vonatkozólag egy kiváló vizsgálatot szeretnék önöknek elmondani, ez a SWEN vizsgálat, amelyben a reproduktív hormonstátusz és a BMI-t nézték életkor etnikai jellemzőkkel karöltve. Egy 9 éves követéses analízis volt, egyrészt egy bazális, illetve egy longitonális követés, és hát itt igen nagy esetszámot találunk, az átlag életkor az 46 év volt a hölgyek esetében.
azt figyelték meg, hogyha itt tettek egy különbséget a nem obez, illetve az obez populáció között, akkor egyértelműen a tesztoszteron és a szabad androgén indexnek a nagyobb volta jellemző az obezitásra, és az obezitás fokozódására is fogjuk látni, míg a szabad HbG szint és az ösztradiol pedig itt volt magasabb a nem obezeknél. A longitudinalisnál nagyon fontos volt, hogy folyamatosan fokozódott a szabad androgén index, és az SHBG folyamatosan csökkent. Ugyanakkor akik hormonterápiában részesültek, vagy ófereptelmát szenvedtek, náluk ugyancsak az obezitás alakult ki. Tehát a hormonterápia ilyen szempontból ugye tudjuk, hogy hát sokféle oldalról ez kérdéses, illetve megvan a pontos menete, hogy kell alkalmaznunk, de az, hogy a szabad androgén index így növekedik, ez egy fontos jel lehet arra, hogy az illető obezitásban fog szenvedni, mégpedig ez a zsigeri obezitásnak az előretörését jellemzi, ahogy ezt megfogalmazták. Miért érdekes mindez? Mert a menopauzától függetlenül egy korábbi életkorban is van egy olyan állapot, amiről már volt szó, ugyancsak az első előadásban, ez a policisztás ovárium szindróma, ahol ugyancsak androgén emelkedés figyelhető meg, alacsony ösztrogén szinttel, és emellett a metabolikus szindróma és az inzulin rezisztencia lépett fel. Tehát igenis van egy ilyen állapot, amelyre ugyancsak az obezitás, és ott is a hasi obezitás az elsődleges, tehát felsejlik talán az, hogy az androgén szintnek a mérésével a menopauza tájékán legalább 2 méréssel és egy növekedési index figyelembevételével, hogyha ez növekszik, akkor érdemes odafigyelni, hogy nehogy a túlsúly kialakulása létrejöjjön, azaz hát esetlegesen terápiásan lehet lépni. Fontos, hogy circulus viciosus alakul ki adipozitásban, mert a 17 beta-hidroxid dehidrogenáz az androgén termelést fokozza, a zsírsejtekben lévő enzim az androgén termelődést fokozza, tehát továbbiakban is az inzulinrezisztencia és a metabolikus szindróma további veszélyeket rejt magában. Csak egy mondat abban, hogy milyen egyszerű lenne voltaképpen egy egyszerű 300 kalóriával csökkenteni az étrendünket, akkor 15%-os testsúlycsökkenést lehet elérni. Egy felmérés szerint, akik kb. 30 kilót fogytak 5000 résztvevőnél, azt találták, hogy mindenki majdnem döntő részük 78%-uk reggelizett, 75%-uk megmérte magát legalább egyszer a héten, 62%-uk kevesebbet nézett heti 10 órát tévét, és 90%-uk fizikai aktivitást végzett. Hogy van remény a gyógyszeres terápia területén is, ez az inkretin terápiának az új fejleménye, amennyiben a liraglutid adásakor, amely a bélhormonnak a szintetikus változata, 7,1 kilós fogyás érhető el. Maga a gyógyszert ugye már alkalmazunk 2-es típusú diabéteszben, és most folynak a vizsgálatok többek között nálunk is, hogy nem diabéteses betegekben is milyen remek testsúlycsökkenést tud elérni. Köszönöm szépen a figyelmüket!